Mi szakmánkból még nem sok embernek sikerült eljutni egy olyan helyre, ahol ilyen általános érdeklődés fogadta volna. Az, hogy szakmai körökbe időnként előfordulunk, az rendben van, de hogy sikerült egy kicsit kinyitni a kapukat a közérdeklődés felé, az engem, megmondom őszintén, hogy nagyon nagy örömmel és nagyon nagy, hát ilyen önbizalommal is töltött. És azt hiszem, hogy ez a kor, amiben élünk, a fogyasztói társadalomnak ez a szintje, az minden felemelt fogyasztás. Így aztán fogyasztjuk az érzelmeket, fogyasztjuk a szabadidőnket, fogyasztjuk a szerelmet, és ami a legfontosabb, a tudást is. És ahhoz, hogy valaki megvalósítsa a vágyait, elképzeléseit, úgy szoktuk egy kicsit gúnyosan mondani, hogy önmegvalósítsa magát, ahhoz most jó lehetőséget biztosít egy ilyen kurzus. Ide nem azért jönnek az emberek, hogy diplomát szereznek, egyszerűen azért, mert érzik, hogy a saját boldogulásuk, a saját életük szempontjából ez fontos, hogy tartalmasabb lesz az életük, bármit tudnak, ez a tudás segít nekik.